Na. Adott egy üvegdarab merlot. Igen. Amit egyszerűen nem bírunk felmondani, mert nincs dugóhúzó. Igen. Következő megoldásokat találtam ki a dologra. Ezt itt egyelőre így fölhúzom. Tehát... Adott egy üveg bor. Adott egy balatoni merlot, ami nagyon finom bor, és ezt meg akarjuk inni, de nincs mivel felmondani. Szóval... Ezt ide leteszem. Van egy vonószemem, amit a kocsival vettem ki. Ha ezzel ne talántál, nem bírnám felbontani, akkor adott egy Black & Decker papagájfogó, amivel így benyom a dugót. Egy Black & Decker papagájfogó. Szóval, elsőleg ezzel próbálom. Nézzük bele, megy az üveg szájába. Hopp, félig bement. Jó. Ez én siker. Ez vastag. Jöhet a Black & Decker, mert nem oldódott meg a probléma. Jöhet a papagájfogó. Hoppá! Hoppá! Kifröccsent. A Hoppika. papagájfogó megoldott a dolgot. Szóval... Adott a bor, most már csak inni kell. Hal még nincs egyelőre, tehát... Oha. Nem indul meg. Még a dugónak lejjebb kell mennie. Ha lejjebb megy a dugó, akkor felúszik, tudod? Tetejére, hogy megdöntöd az üveget. Na? Hogy ez igen szűnt a katonatiszt, basszeg. Megindult. Na mutasd ide. Varga pincészetik. Badacsony őrsi. Balatoni merlot. Kóstold meg, nagyon finom. Sweet, tehát édes. Nagyon jó bor. Ehhez nem kell kóla, csak nyalogatni kell. Nem szabad sokat inni belőle, mert amúgy egyből kiüt. Ez nagyon jó bor. Azt megívott Tuza egy decit, más felet. Magyarország kedvenc pincészetéből való. Én csak belenyeltem. Tuza megitta majdnem a felét. Nyalogatom. Így a Tuza. Jó bor. De hülye, hogyha kiütöm magam. Az ember fizikai és szellemi életében a legpozitívabb kisugárzása az édes szónak van. Édes az anyja, a csók, és ha bölcsen éljük, akkor az élet is. A híres történelmi borfajták nagy része is édes, nem csak abban az értelemben, hogy a kedves szívünknek, hanem érzékileg is. A Balaton körüli életünk a jó cukorfajtákkal érlelődik. Érik be a merlot szőlő, belőle mélyvörös színű, szelíd, savú, melegséget árasztó, édes bort kapunk. Kóstolja meg és varázsolja perceit édessé. Fogyasztását 16-18 fokon ajánljuk. Hát olyan Sacper kb. 9-10 fok körül lehet. Egészségetekre. Akkor elzárom. Fél üveg. Zárjad!